Atomoktól csillagokig sorozatban ezúttal pontosan erről lesz, az atomokról és a csillagokról. Ezeknek a közös visel dolgairól fogok beszélni, hogy hogy kerül a tégla az asztalra, az majd mindjárt ki fog derülni. Gondolom mindenki tudja, hogy mi van az atomok és a csillagok között félúton. Mi az, ami annyiszor nagyobb egy atomnál, ahányszor kisebb egy csillagnál? Ki tudja? Az ember. Pontosan félúton van, szóval lehetünk elő is büszkék. Hát ugye így kezdődik a dolog, nem tudom mennyire látszik, hogy mi van ezen a képen. Nagyon jó. Akkor ez még nem a fekete lyuk, ez a hajdani ős sötétség, és akkor itt ebben megjelennek a címek, meg a természetesen először a sorozatnak a címe, és aztán tessék alaposan figyelni. Az ott valami nagy szürke köd. Aztán ugye egy kicsit összemegy. Aztán még jobban összemegy, egyre fényesebb, világosabb lesz, most már vörös, aztán egyszer csak elkezd világítani. Ott a közelében megjelennek mindenféle szürke objektumok, talán lehet látni, hogy mi ez. Sőt, a távolban megjelenik egy másik hoppá, kicsit összeütköztek, ajaj, és ennek következtében létrejött a Hold. Remek, és akkor az a kis szürke objektum lassan kékké válik, és most már egyre ismerősebb a dolog, egy-két kattintás, és most már megjelenik az ember a Hold felszínén. Hát aztán, hogyha kicsit tovább megyünk, akkor olyan izgalmasabb dolgok történnek itt a csillagokkal. Ez nem, innen már nem a mi napunknak a története, bocsánat, de hát egy filmre kellett mindent rátenni. Azért lehet látni, hogy mi következik itt a továbbiakban. Ilyen érdekes termodinamikai jelenségek kezdnek be, és utána kicsit szomorúbb és szürkébb lesz a világ. De ezekről mind akartam beszélni, de kiderült, hogy ez összesen 3 ilyen előadást töltenek ki. Megírtam, itt van, csak hát ugye nem lesz idő elmondani. A sorozatunk most már a 7. évének a felénél tart, hát akkor ezennel szeretettel meghívunk mindenkit a következő fél években, és akkor majd a csillagok történetének a következő részeiről is lesz szó. Ma a legelső néhány képkockának a sztoriáról szeretnék beszélni, ahogy a csillag létrejött, hogy azt miért szeretjük, és miért nem értjük, vagy miért értjük, és miféle izgalmas dolgok vannak benne, és főleg, hogy miközben ennek a téglának. Hát paradoxonokról lesz szó. Pár éve van egyszer beszéltem itt relativisztikus paradoxonokról. Annak az előadásnak is az volt a summája, hogy nincsenek paradoxonok. Ugye, mi az, hogy paradoxon? Paradoxon az egy ellentmondás olyan állítások között, amiket igaznak tartunk, és akkor nagyon nem értjük, hogy hogy lehet köztük ellentmondás. Főleg, hogyha ilyen komoly dolgokról, mint a matematikáról, meg a természettudományokról van szó, mert hogy egy vers tetszik valakinek, vagy nem tetszik, azon tényleg lehet vitatkozni, de hogy a természetben hogy jönnek létre ellentmondások? Hát a természetben nincsenek ellentmondások. Természetről alkotott vélekedéseinkben vannak látszólagos ellentmondások, és azért vannak ezek, mert a természet egy-egy részéről szerzünk némi információt, összerakjuk egy-egy elméletté, mindenkinek a fejébe összeáll, azt hiszük, hogy értjük, aztán alkalmazzuk a világnak egy olyan részére, a jelenségeknek egy olyan körére, amire eddig még nem alkalmaztuk. Két rész területről vett információkat ott összeeresztjük, és kiderül, hogy valami nagyon nem stimmel. Hát akkor nyilván nem a jelenségekben van a hiba, hanem bennünk. Valamit rosszul értünk. Valamelyik elméletnek az alapjaiban, vagy az alkalmazásában, vagy a kifejtésében rejlik valami bibi. Tipikusan olyasmik szoktak lenni, amire a matematikusok azt mondják, hogy rejtett axióma. Aki tanult axiomatikus módszert, tudja, hogy a matematikában feltesznek bizonyos állításokat, és abból szoktak levezetni valamit. Na most, hogy az ember nem mondja ki az állítását, például azt, hogy a szorzás kommutatív, vagy valami, hát persze. És aztán kiderül, hogy később valamilyen állítás erre épül, akkor olykor ellentmondásba kerülhet. Hoppá, hoppá, valamit kihasználtam, amit nem mondtam ki. Valami ilyesmi a természettudományban is előfordulhat, hogyha különböző tudományágaknak az eredményei ütköznek, akkor meg kell kapirgálni azoknak az elméleteknek az alapjait, és hogyha ezt jól csináljuk, akkor rájöhetünk, hogy mi is az elméletnek az igazi alapja. Jobban megértjük az alapokat egyik-másik elméletnek, meg főleg az új tudományterületnek, amit vizsgálgatunk. Hát ezúttal a termodinamika és a csillagfizika fog ütközni, és reméljük, hogy sokat tanulunk belőle mind a két tudományról. Hát először is a termodinamika. Hogy most egy kicsit megvárakoztatom önöket, hát akkor kezdjük egy viccel. Jean, hány fok van ideben? 20 fok, uram. És odakin 4 fok, uram. Jean, nyissa ki az ajtót, és engedje be azt a 4-et is. Jó, köszönöm. Mindenki vette a
történetet. Na most a sztoriban egy szót megváltoztatok. Zsan, hány vendég van ideben? 20, uram. És odakint 4. Zsan is, aki az ajtót engedje be, azt mondja. Senki sem nevet. Miért? A fokokat nem szoktuk beengedni, a fokok nem adódnak össze, az emberek meg összeadódnak. Vannak ilyen kis különbségek a mennyiségek között, van, amit össze lehet adni, van, amit nem. Itt van például egy tartály gáz, hideg meg meleg gáz, másik tartályban is, amikor összeeresztjük őket, hát akkor valami közbenső hőmérsékletű lesz. Hogyha pöttyök voltak, és összenyitjuk a két tartályt, hát akkor a pöttyök összegének megfelelő pötty lesz a dobozban. Van, ami összeadódik, amikor két részrendszert összerakunk, valami összeadódik. Mi az, ami összeadódik? Például a térfogatuk összeadódik. Van, ami a részecskék száma, a tömegük, az energiájuk, elektromos töltés. Van egy csomó ilyen típusú mennyiség a fizikában, amikor a részrendszereket összeadjuk, akkor összeadódnak. És vannak olyan mennyiségek, amik ehelyett nem, hogy összeadódnának, hanem kiegyenlítődnének. Hát ezek a bizonyos fokok, a hőmérsékletet jellemző fokok, azok nem adódtak össze, hanem mindenki tudja, hogyha kinyitják azt az ajtót, akkor benne is nem sokára 4 fok lesz, hogyha mondjuk nem az utcára nyitották, hanem egy szomszéd szobához oda vezetett az ajtó, ha 4 fok van, akkor előbb-utóbb mind a két szobában 10 fok lesz, és az senkinek se jó. Tehát valami kiegyenlítődik. Nyomás, koncentráció, sűrűség, hőmérséklet, elektromos potenciál, ezek ki szoktak egyenlítődni, meg még van egy csomó ilyen típusú fizikai mennyiség. Fizikusok ezekre megfelelő szakszavakat használnak, amik összeadódnak, azokat úgy hívják, hogy extenzív mennyiségek, amik kiegyenlítődnek, azokat úgy hívjuk, hogy intenzív mennyiségek, és ezek a termodinamikának az alapfogalmai. Bizonyos fizikai rendszereket jellemző mennyiségek, és ezekkel próbáljuk leírni, mennyi a térfogata, mennyi a nyomása. Nyilván mindenki a középiskolában már unásig foglalkozott azokkal a jelenségekkel, van egy henger, benne egy dugattyú, kihúzzuk, betoljuk, rátesszük a súlyt, stb., és aztán utána dolgozatot írunk belőle. Szóval ennek a fizikája, ezt szokták hívni termodinamikának. Van, aki unja, de szeretném megmutatni, hogy nagyon izgalmas dolgok vannak mögött, hogyha az ember jól belekapar a mélyébe. Ilyen mennyiségekkel foglalkozunk. Hát ugye mindenki tudja, hogy a termodinamika első főtétele az az energia megmaradásról szól. Először a mechanikai energia megmaradását fedezték föl, Newtonnak a kortársa, vagy Huygens, aki ezzel foglalkozott. Ugye egyszerű, hogyha gondolunk egy ilyen völgyet, és a völgy oldalára oda teszünk egy golyót, nulla sebességgel elindítjuk, mindenki tudja, hogy ennek a potenciális energiát a magasságában lehet kiszámítani, m·g·h. Amikor lezúdult a völgy aljára, akkor ott V-sebességgel szalad, és akkor nulla neki a potenciális energia, viszont van mozgási energia, amit K-val szoktunk jelölni, tömegszer sebesség négyzet per 2, és ez a kettő egyenlő egymással, mert a potenciális energiája átalakult itt akkor mozgási energiába. Utána felszalad a völgy másik oldalára, ha jól rajzoltam, akkor ugyanolyan magasságig szalad föl, tehát az a bizonyos H2 magasság az megegyezik az eredetivel, tehát amikor ott megáll, akkor megint nincs neki mozgási energia, és a potenciális energiája, a helyzeti energiája meg ugyanannyi, mint az eredeti helyzet. Most eltekintünk a súródástól, meg ilyesmiktől. Hát ebből a feladatból, az ilyen típusú lejtők, emelkedők, stb. A vizsgálatából okoskodták ki először az energia megmaradást a mechanikában. Hogyha ez nem lenne igaz, nyilván az emberek mindent meg akarnak cáfolni, nekem van egy fiókra való ilyen örök mozgó ötletem, mindig hoznak érdeklődő bácsikák, de ő most tényleg igazából megkonstruálta, és ott van, már csak egy mágnes kell hozzá, meg jó, meg kell olajozni, és akkor igazi örök mozgó lesz belőle. Azt sajnos a szöveget nem lehet elolvasni, elsőfajú örök mozgó lenne. Ugye elsőfajú az, ami az első főtételt sérti. Másodfajú az, ami a másodikat. Nemrég hoztak valamit, ami az ötödik főtételt sérti meg, de a termodinamikában nincs annyi, nem tudom, de egy ilyen örök mozgót is hoztak nekünk. Hogy működne egy elsőfajú örök mozgó? Letettük itt ezt a völgynek, nem a tetejére, hanem ide az aljára, aztán nekilódul, átmegy a másik oldalra, és amikor fölmegy, akkor magasabban lesz. Tetszik látni? Magasabban van. Aztán visszazúdul, és akkor még magasabban van ez a H3 magas. És határa csillagos ég. Ugye? Vákumból, vagy nem tudom, ugye, hogy kell elegánsan mondani, hogy honnan szedi az energiát. A lényeg az, hogy nem maradna meg az energia. Mi ügyes emberek vagyunk, tudjuk, hogy ez nem igaz, ilyesmik nincsenek. Na de nem csak mechanikából áll a világ. Aztán kitaláltak másfajta energiafajtákat is. Például hőenergia, kémiai energia, magenergia, elektromos, és így tovább mindenféle energiát kitaláltak,
És valamikor a 19. század végén felé alakult ki az a kép, hogy ezeknek az összege az, ami megmarad. A különböző energiafajták átalakulhatnak egymásba, és az összegük az, ami megmarad. Hát azért megint csak vannak, akik azzal foglalkoznak, az átalakítást egy kicsit megcsapolják, lehetőleg úgy, hogy több maradjon nekik. Itt van például egy olyan elsőfajú örökmozgó, amit Karcsi bácsi szuperautójának hívnak. Tehát ezt megint be akarták adni találmányként. Ez itt egy egyszerűsített autó, itt van a tetején egy akkumulátor, az a lényeges része, és itt az egyik, a hátsó kerekébe be van építve villanymotor. Nyilván az akkumulátor hajtja a villanymotort megfelelő energiával. Hát az első kerekébe meg egy dinamót építettek be. És a dinamó tölti az akkumulátort. Ennek következtében az autó megy, mint az állat, és a plusz energiát meg elvezetik, és azt felhasználják, mint amint CD lejátszó töltésére, vagy valami ilyesmi. Ezt szabadalmaztatni akarták. Ugye mindenki tudja, hogy ez nem működik. Miért? Az energia megmaradása. Hát legfeljebb annyit tud az autó, hogy nagyon jó dinamóval kiszedni, de annyit se fog tudni, mint amennyit betápláltak itt a mozgásába. Hát ez lenne egy első fajú örökmozgó. Ezt megtiltja a termodinamika első föltétele. De nem tiltja meg a következő szerkezetet, ez viszont Pista bácsi szuperhajója lesz, elrajzoltam már, ehhez először kell víz. A vízre teszünk egy csónakot, aminek motorja van, és a tetejére odaépítjük a gépet. Ez a gép, ez közelebbről nem definiált szerkentyű, mert egy dobozba hozta el Pista bácsi, és nem akarta megmutatni, hogy mi van benne. De mindesetre azzal foglalkozik, hogy kivonja a vízből a hőt. Ugye a víz, mondjuk a Balaton az 20 fokos, mindenki ki tudja számítani, hogy mennyi hőenergia van egy liter vízbe. A langyos, mondjuk tengerből kivonja az energia egy részt. Hát aztán visszadobja a maradékot. Milyen formában jégkockákat dobál vissza a tengerbe, és akkor ugye nyilván a jég az hidegebb, annak kevesebb az energiája, mint amit a meleg vízből kiszedtünk, és közben kinyert energiának egy részével hajtjuk a motort, ezért a hajó mozog, többit meg felhasználjuk ismételten mondjuk CD-re játszó működtetésére. Ezt nem tiltja meg az első föltétel, hogyha szépen összeszámoljuk, megvan az energia. A langyos vízben több energia volt, mint a jégkockában, a különbséget felhasználtuk. De megtiltja a második főtétel. Termodinamika nevezetes második főtétele az, ami a folyamatok irányáról szól. És most főleg erről lesz szó, hogy meg lehet-e sérteni a második főtételt. A második főtételt sokféleképpen lehet kimondani, például úgy, hogy a hő az nem megy magától az alacsonyabb hőmérsékletű helyről a magasabb hőmérsékletű helyre. Tehát például hóval nem lehet fűteni, hát szóval így is lehet mondani. Úgy is szokták mondani, hogy egy hőtartállyal nem lehet hőerőgépet készíteni. Tehát egy hőerőgép, mozdony, stb. Ahhoz kell valami hűtővíz, meg egy fűtőrendszer, kettő között ügyes csöveken mindenféle ide-oda vezetgetnek, és ennek következtében csapolják meg a rendszert. Hogyha minden egyforma hőmérséklet és langyos lenne, akkor nem lehet belőle energiát kiszedni. Ez kicsit ahhoz hasonlít, ide akartam rajzolni, de elfejtettem, hogy ha van egy vízesés, és oda teszek egy kis vízimalmat, azt forgatja. De egy tök vízszintes tóra hiába teszem rá a vízimalmamat, annak se jobbra, se balra nem fog forogni a kereke. Hát ahol egyformák, micsodák? Hát azok a bizonyos intenzív mennyiségek, amikről beszéltünk. Mindenhol egyforma hőmérséklet, egyforma nyomás, akkor nem működnek a hőerőgépek. Ez a termodinamika második főtételnek az egyik megfogalmazása. Úgy is lehet mondani, hogy egy langyos testből nem lesz magától egy meleg meg egy hideg test. Ha leteszem az asztalra a forró téglát meg a hideg téglát egymás mellé, akkor mi lesz itt egy óra múlva? Két langyos tégla. Fordítva még nem fordult elő, hogy letettem két langyos téglát, és az egyik hirtelen fölmelegedett, a másik meg jeges lett. Ez valahogy nem történt meg a fennállásunk alatt. Az energia megmaradás tétele ezt megengedné, de a második főtétel, ami a folyamatoknak a kiegyenlőtődés irányába mutató irányáról szól, hát ez nem engedi meg. Úgy is szokták mondani, hogyha kicsit elegánsabban, nagyképűben akarok mondani, hogy a rendezetlenség állandóan növekszik. De akinek van kis testvére, vagy gyermeke, tudja, hogyha beengedi egy igen rendezett szobába,
nagyobb gyereket már könyvespolcos szobába is be lehet vinni, ott akkor még inkább követhető a folyamat. A gyermek méretétől és aktivitásától függetlenül fél és egy óra alatt el lehet érni a teljes rendetlenséget. Abszolút minden mindennek a hátán és bármely könyv bármelynek a szomszédságába kerülhet, közvetlen mellette egy parizer és így tovább. Szóval ez, amit a termodinamikában úgy szoktak hívni, hogy az abszolút rendezetlenség. És ezt ennek a mértékére vezette be Boltzmann az entrópia fogalmat, pontosan ő mondta meg, hogy hogy lehet kiszámítani. És az entrópia, ez állandóan az ember, aki otthon próbál takarítani, akkor gyakorlatilag az entrópia ellen vív olyan küzdelmet, amire a fizika megmondja, hogy teljesen reménytelen. Ebből többen azt van a következtetés, mondták rá, hogy nem is érdemes takarítani. Na most... Milyennek a molekuláris mechanizmusa? Hát, hogy a termodinamika az egy ilyen, mondjam, hunyorítós tudomány. A hunyorítást úgy mondják elegánsan, hogy fenomenológus. Leírjuk a jelenségeket. Amikor a fizikus fölteszi a szemüvegét, akkor a mögéje lát a jelenségeknek, és látja, hogy az anyag piciny kis részecskékből, atomokban, meg még kisebb izékből áll, és ezeknek a mozgásából következnek ezek az általunk látott makroszkopikus jelenségek. Tehát az ilyen termodinamikai folyamatoknak mikroszkopikus magyarázata van az atomoknak a szintjén. Tehát megpróbáljuk megérteni, hogy hogy is működik ez a második főtétel. Hasonlítsuk össze azt az esetet, amikor nincs egyensúly, azzal, amikor van egyensúly. Mikroszkopikus folyamatok zajlanak le az anyag belsejében, atomok mennek ide-oda, lögdösik egymást, energiát adnak át egymásnak, és így tovább. Hogyha ezek a folyamatok kiegyenlítik egymást, és egyik irányból a másik irányba ugyanannyi megy, mint amikor két ország mondjuk pénzügyi egyensúlyban van, és az egyik ugyanannyi árut exportál, ugyanannyi értékben exportál a másiknak, mint a másik vissza, akkor egyensúly van. Ez állítólag még a világtörténelemben nem fordult elő, de a közgáz tankönyvek erről szólnak. Na minden esetre ezek a jelenségek, ugye a fizikai egyensúly sincsen, a fizika könyvek meg erről szólnak. Szóval amikor teljesen kiegyenlítik egymást a folyamatok, akkor beszélünk egyensúlyról. Amikor nem egyenlítik ki, akkor megy valamelyik irányba, hát ezt megpróbáljuk mindjárt lerajzolni. Akkor makroszkopikusan valami változást látunk, amikor meg egyensúlyban van a rendszer, akkor nem látunk változást. Nézzük meg például, megint a szokásos dolog, van két doboz, amelyben gázmolekulák rohangásznak, és van köztük egy kis luk, ahol át lehet menni. Úgy igyekeztem rajzolni, így látható, hogy a baloldali dobozban több molekula van, mint a másikban. Össze-vissza véletlenszerűen lögdösik egymást, de pusztán azért, mert a baloldaliban több van, nagyobb az esélye annak, hogy ezek átmennek a jobb oldaliba, mert onnan többen találják meg az ajtót. Míg ahol kevesebben vannak, azok közül kevesebben fogják megtalálni az ajtót. Mi lesz a végeredmény? Végül is kiegyenlítődik a számuk. Balról jobbra menő molekula áramlást lehet észlelni, errefele többen mennek, mint a másik irányba. Ezt veszi észre az ember. Na most, hogyha viszont úgy rajzoljuk rá, hogy mind a két oldal ugyanannyi van, nyilván nem hármat, hanem hatszor, 10-23-on kellett volna lerajzolni, de nem volt rá idő, tehát annyi pöttyöt kell betenni, akkor... Amikor ugyanolyanok a viszonyok itt ott, akkor mind a két irányba van mozgás, de ezek kiegyenlítik egymást, ugyanannyi a jobbról balra merő molekuláknak a száma, és ezért, aki makroszkopikusan néz, hogy na vajon megnőtte az egyik dobozban levő anyagnak a tömeg, akkor nem vesz észre változást. Tehát amikor nincs egyensúly, akkor változások vannak, makroszkopikusan is észrevehetők, amikor egyensúly van, akkor meg nincs. Amikor nincs egyensúly, akkor aszimmetria van a rendszer két része között, és ezért egyirányú folyamatot fogunk észrevenni. Amikor egyensúly van, akkor szimmetrikus a helyzet, és akkor nettó nulla lesz a változás. Hogy lehet ezt leírni? Hát úgy, hogy azok a intenzív paraméterek a nem egyensúly helyzetben különböznek. Az egyik dobozban nagyobb a nyomás, mint a másikban, és akkor valahogy ezt úgy lehet makronyelven elmondani, hogy az a nagyobb nyomás zavarja át a molekulákat a másik dobozban. Amikor meg szimmetrikus a helyzet, akkor egyforma a nyomás, és igaz, hogy mikroszkopikusan azt látnám, hogy mennek oda-vissza, de makroszkopikusan azt látom, hogy összenyitottam, és nem történik semmi, mert nem tudom követni az egyes molekulákat. Tehát ez a mechanizmus ennek a kiegyenlítődésnek. Erre, amikor a egyik oldalon túl sokan voltak, másik oldalon túl kevesen, erre azt mondjuk, hogy ez egy rendezett állapot. Hát ahhoz képest, amikor mindenhol egyformán vannak, az tényleg sokkal rendezettebb. Tessék elkezdeni, hogy emberekkel kéne csinálni, és akkor mondjuk a Blaha Lujza téren
kiáltja az ember magát, hogy most mindenki menjen át a villamos megállónak arra az oldalára. És egyik az, hogy ilyen sokan vannak, másik oldalon meg nincs senki. Hát ez nem értelme nincs, de ez sokkal rendezettebb állapot, mint amikor mindenki össze-vissza rohangászik. Ha csak úgy hagyjuk az embereket mászkálni, akkor nagyjából mindenhol egyforma lesz, mint a molekuláknál. Tehát erre mondjuk, hogy rendezett állapot, akkor erre mondjuk, hogy kicsi a rendezetlenség, kicsi az entrópia. Másik esetben meg rendezetlenebb, nagyobb entrópiájú az állapot, és amikor beállt az egyensúly, akkor a rendszer eléri a lehetséges maximális entrópiát. Na most ez egy megint olyan fogalom, ami nincs pontosan definiálva, mert a fene tudja, hogy mi a lehetséges maximális rendezetlenség. Hát ha még lehet egy kicsit nagyobb rendetlenséget csinálni, hogyha több gyereket engedünk be, akkor lehet, hogy még nagyobb lesz. Itt a fizikában is többször előfordult, amikor már azt hittük, hogy elértük a maximális rendezetlenséget, akkor még ezt lehet fokozni. Az előadásnak a második, most el nem hangzó részében pont erről lenne szó. Na hát akkor nézzük meg, hogy hogy is működne a Pista bácsi szuperhajója. Most jönnek grafikonok, elnézést a matematikát nem kedvelőtől, de nagyon egyszerű grafikonok lesznek. Itt a hőmérsékletet próbáljuk követni az idő függvényében. Hát van langyos víz, akkor beállítjuk valóban, mondjuk itt van a 20 fok langyos víz. És azt várjuk Pista bácsi szuperhajóját, hogy a ketté választja így a vizet, mint Mózes. Egyik része a víznek az hideg lesz, a másik része meleg lesz, tehát szétválik, ami összetartozott, a egyforma langyos vízből kétféle forró és hideg lesz. Hát ezt csinálta volna az a bizonyos szuperhajó. Hát akkor welcome to the real world. Valóságban hogy történik? Pont fordítva. Van forró víz meg jégkocka, ezek különböző hőmérsékletűek, az ember lerajzolja, mint amely 80 fokos víz és 0 fokos jégkocka, és ezek utána kiegyenlítődnek, a hőmérsékletük valami közös értéken fog véget érni, ott a langyos víz. Igaz, hogy a langyosokat kiköpi az úr, de hát végül is ez lesz belőle. Na most ezt nem csak vízzel lehet elmondani, hanem például téglákkal is. Tehát, hogyha egy meleg téglát, meg egy hideg téglát teszünk egymás mellé, akkor két langyos tégla lesz. És ugye ez lenne az a bizonyos megfordított eset, amikor a langyos téglából lesz hideg, meg meleg. Azt mondjuk, hogy az intenzív paraméterek kiegyenlítődnek, nőtt az entrópia. Amikor erre rájöttek a 19. századnak a második felében, akkor amúgy is ilyen századvégi sprint volt, és akkor nagyon elszomorodtak az emberek. Mert mi következik ebből? Hát akkor mindenki filozofálni kezdett. Hát a világnak a története arra felé halad, hogy az entrópia nő, rendezetlenség nő, szépen minden, ami szép a világban elmosódik, összeszürkül, megszűnnek a színek, a szagok, meg egyebek. Elérkezünk a végállapothoz, amikor minden intenzív paraméter mindenhol egyforma lesz. Tessék elképzelni, nem lesz a világban meleg tea és hideg sör. Tehát csupa egyforma langyos dolog lesz, nem lesznek hőmérsékletkülönbségek, nyomáskülönbségek, ízkülönbségek, és így tovább, minden egyforma lesz. Homogén, unalmas, egyforma massza, azonos nyomással, hőmérséklete, és így tovább. Na most, hogyha nincsenek különbségek, akkor nincsenek kiegyenlítődési folyamatok, egyszerűen nincsenek folyamatok, nem történik semmi izgalmas. Úgy is szokták mondani, hogy megállt az idő. És ezt elnevezték, ezt az állapotot, ez lesz a hőhalál. Sokan félreérték, azt hiszik, hogy a hőhalál az, amikor megjég az ember, vagy a nap leégeti a földet, az egy másik típusú végállapot. Mindenesetre, amikor a 19. század második felében a termodinamikát kifejezhetik, akkor, ugye akkoriban még divat volt, már nem voltak ilyen előadások, mint most atomcső, de azért elég sok művelt ember járt fizika előadásokra, például Faradayhez vagy Eötvös Loránthoz, eljártak a például Eötvös Loránt előadásaira a politikusok, minden héten tartott ilyen típusú előadásokat, csak nem volt hozzá vetítőgép. Na mindesetre akkoriban az ilyen tudományos eszmék nagyon hamar bevonultak a köztudatba, és akkor a művészek körében szokás volt azon busongani, hogy ja Istenem, hát mi lesz a világgal, hogyha jön a hőhalás. Nem csak a művészek körében, Bertrand Russell, aki filozófus és matematikus volt, hosszú cikket írt arról, hogy minek szeretni, minek élni, hogyha úgy is jön a hőhalál, aztán mindent elmos. Hát, no de. Nézzük meg, hogy most eddig már a termodinamikáról volt, szóval nézzük meg a csillagokat, hogy hogy is keletkezik egy csillag. Hát mi kell a csillaghoz? Először is kell egy nagy űr. Nagy űrben, az elején már mutattam, hát ott van valamiféle gázfelhő. Gáz és por, meg egyebek, de legyen nekünk gáz. Ez valamiért elkezd sűrűsödni, miért a gravitáció elkezd összehúzni, és ahogy hideg, ritka gázfelhőből langyos.
egyre melegebb és egyre sűrűbb gázfelhő lesz, egyre jobban elkülönül a háttértől. És akkor meleg, akkor az ember észreveszi azt, nem tudom, mennyire látszanak azok a kis piros vonalak, amiket nagy gonddal odarajzoltam, semmennyire nem látszanak. Az a hősugárzást akarja jelenteni, tehát a rendszer nem hogy meleg, hanem hát sugároz is, persze akkor is sugárzik, hogy amikor hideg, de amikor már elég meleg, akkor már látható fényben is. Ilyen a hősugárzás, tehát távozik ebből a hősugárzás, és egyre melegebb lesz, és ott a végén aztán kigyullad a csillag, forró, sűrű csillag jön létre, és körülötte ott a hideg világűr. Hoppá! Volt egy langyos felhő, és lett belőle egy forró objektum, meg körülötte a hideg. Mi ez? Egyetlen hőtartályból indultunk ki, egy langyos semmiből, és lett belőle egy meleg, meg egy hideg. A homogén masszából, ami eredetileg megvolt, létrejött struktúrált világ, az egyik helyen valami sűrű, forró anyag van, másik helyen meg ritka. Különbségek vannak, itt ez van, ott meg az van. Pontosan a hőhalál ellenébe megy a játék. Ez a folyamat megvalósította a Pista bácsinak a szuperhajóját. Az a grafikon, amit mutattam, hogy az egy hőmérsékletről elinduló görbe ketté válik, és lesz egy meleg rész, meg egy hideg rész, íme megvalósult a természetben. Sok száz milliárd példában tanulmányozhatók ezek az objektumok az égen. Igaz, hogy hajózni nem lehet velük, de nagyon szépek. Na hát, akkor abból az következik, hogy a csillag keletkezése nem érvényes a második föltétel. Hát láthatóan megszegtük. Vagy esetleg nem értjük jól a termodinamikát. Görögök idejében, meg még sokáig annak idején azt gondolták, hogy a égi fizika az valami egészen más, mint a földi fizika. Földön például, ha meglökök egy testet, az megáll. Most azt mondjuk, hogy súrlódás, de hát Arisztotelész tudta, hogy a testeknek az a dolguk, hogy álljanak, és csak azért mennek, mert erőszakoskodunk velük. Akkoriban az volt a fizika. Ellenben, hogyha fölnézünk az égre, akkor csodálatosan, szép, egyenletesen rólják a körpályájukat az égitestnek. Az valami egészen más fizika. Newton kellett ahhoz, hogy rájöjjön, amikor a fejére esett az alma állítólag, hogy ez ugyanaz az erőhatás, ugyanaz a fizika, mint ami a Holdat keringteti a Föld körül. Az égi és földi fizikának ugyanazok a törvényei, ugyanazok az ágensei, ugyanazok történnek itt-ott, és ugyanazok az egyenletekkel lehet leírni a középiskolások nagyobb elkeseredésére. Hát, akkor most mégiscsak eltelt pár száz év Newton óta, aztán azt látjuk, hogy mégsem igaz ez a dolog, hogy mégiscsak más az égi fizika, mint a földi fizika. És aztán kiderült, hogy ha tovább gondolunk, akkor nem csak a csillagok keletkezése, hanem a későbbi sorsuk is felvet ilyen termodinamikai paradoxonokat. Megírtam már ezt az előadást, és most került a kezembe Penrose-nak, a nagy matematikusnak és fizikusnak, most jelent meg magyarul az Időciklusai című könyve. Ajánlom mindenkinek a figyelmébe, aki ilyen mély dolgok iránt érdeklődik, és aki már például olvasta Penrose-tól a császár új elméjét, ez annak az abban kifejtett gondolatoknak a részbeni továbbfejlesztése, és pontosan ezt a példát mondta el, amit én is itt lerajzoltam. Tessék elképzelni, ez most egy üres gáztartály. De a sarkába oda tettünk egy adag gázmolekulát. Úgy lehet elképzelni, oda tettünk egy kis zacskót, és akkor szétoldódik az acskó, és akkor a gázmolekulák ott vannak. Mi történik? Hát körülbelül egy másodperc alatt betöltik a teret. Ez gyerekekkel is el lehet játszani, leteszük a szoba sarkába, most pillanatokon belül már az egészet betöltik. Ha elég kicsi a gyerek, akkor majd a plafont is elér. Tehát az egész légteret betöltik, nagyjából egyenletesen elrendezve. Tehát egy rendezett állapotból, amikor egy helyen volt, sok más helyen meg semmi, tehát kis entropiájú állapotból egy ilyen rendezetten nagy entropiájú végállapot lett, ahogy az ember elvárja az entrópia növekedéssel, de az állapot, ez egy olyan homogén állapot, ahol minden egyforma. Hát ilyesmit vár az ember a hőhaláltól, mindenhol egyforma. Most képzeljük el egy másik hasonló helyzetet, csak itt van egy nagy darab tartály, mondjuk egy galaxis. És azok a pöttyök benne, azok csillagok, de most induljunk ki egy olyan állapotból, amikor nagyjából egyenletesen osztottak el. És várjunk. Hát az előbb egy másodpercet kellett várni, most egy kicsit többet. Tessék? Nem. 10-30. Évet várunk, akkor az egész összemegy, és egy fekete lyuk lesz belőle. Ezt ki lehet számolni. Megint lehet 2-3 órát beszélni erről az egészről, hogy mi történik így a galaxissal.
A gravitáció összehúzza, és némi vacakolgatás, meg bolygórendszer, meg minden keringés után előbb-utóbb szépen összemennek, és ez egy fekete lyuk. Tehát itt a végállapot, ami felé a folyamatok mennek, az éppenséggel nem az egyenletes eloszlású állapot, hanem az egyenletes eloszlás helyett egy ennek megfelelő van be, egy kupacba összegyűlik az anyag, fekete lyuk lesz, ráadásul jól elbújik, és nehéz utána menni. Tehát ez a végállapot, itt egy homogén állapot a végállapot, ahol minden egyenletes, itt viszont egy inhomogén, egy helyen sok, más helyen meg semmi. És az emberben az az ötlet merül föl, hogy esetleg, még hogyha lesz is hőhalál, az talán nem olyan lesz, mint ahogy a 19. század fizikusai meg filozófusai gondolták, hogy minden egyenletesen szürke lesz, hanem esetleg olyan lesz, hogy itt a nagy feketébe vannak kicsi, nagy ritka feketébe kicsi sűrű feketék. Mondjuk azért ez nem annyira unalmas szürke, mint a korábbi hőhalálkép. Mondjuk nekem ez se tetszene, de azért ez már valahogy izgalmasabb és kicsit struktúráltabb. Tehát esetleg ilyen végállapot léphet föl, hogyha a csillagok is játszanak. Tehát láthatóan itt ugye atomok voltak, itt meg a csillagok játszák ennek a gáznak, az atomjainak a szerepét. Mi okozza a különbséget a kétféle rendszer között, az atomokból álló gáz, meg a csillagokból álló gáz között? Hát itt találja meg az ember azt, amiről az elején beszéltem, hogy a közönséges termodinamikában vannak olyan rejtett feltevések, amiből az ember levezeti ezeket az alaptételeket, amiket nem szoktunk kimondani, de amik speciálisan a csillagokkal kapcsolatban nem lesznek igazak. Mégpedig arról van szó, hogy mások az alkotó részek közötti kölcsönhatásnak a mechanizmusa, ez az egyik, és mindjárt mondom a másik különbséget is, amit majd részletezni kell. 10-30 az rengeteg, eddig még csak 10-en év telt el a világból, tehát annak a köbbe, ami azért rettenetesen sok. Jó, tehát a köznapi termodinamikát úgy lehet leírni, mint pingponglabda fizikát. Aki volt az ősszel, akkor én éppen bogáncs fizikáról beszéltem, az atommagokat bogáncsokkal lehet modellezni, ezeket a molekulákat meg pingponglabdákkal. Az ábrákat is onnan vettem, csak leszettem róla a bogány szőröket. Tehát repülnek a molekulák, ha éppen nem ütköznek egymással, akkor vidáman mennek egymás mellett tovább, a pályájuk az megy egyenesen tovább, elhúztak és mennek tovább. Ha éppen összeütköznek, akkor meg visszapattanak egymásról, mint a pingponglabdák. A bogáncsok azok összeragadnának, hát itt egy pingponglabdák visszaragadnak. Hogyha egy-egy molekulát kinéznénk, és annak megpróbálnánk követni a pályáját, akkor megy egy kicsit, ütközik egy másikkal, visszapattan, ütközik egy harmadikkal, és akkor ilyen cikcakos pályán fog menni, nem tudom, mennyire látszik az a vonal, tehát össze-vissza cikk-cak, csak persze nagyon rövidek ezek a kis cikkek, a cakkokról nem is beszélve, és akkor egy ilyen pici kis tartományon belül sok kilométer nyugat meg tud tenni, töredék másodperc alatt ez a molekula. Tehát körülbelül ilyen jellegű, és közben, amikor éppen nem ütközik, akkor egyenes vonal, egyenletes mozgást végez, minthogyha kinn az űrbe lenne, mert hogyha tőle kicsit odébb van az a másik atom, akkor már úgy érzi magát, hogy senki sincs a közelében. Erre mondjuk, hogy rövid hatótávolságú erők hatnak, akkor veszik észre egymást, amikor összeérnek, és akkor olyan erők lépnek föl, hogy nem engedik egymásba dudorodni így az két molekulát, visszarúgják őket, mint amikor két rugalmas labdát egymáshoz csaptunk. Ez az az alapmodell, aminek alapján le lehet vezetni a termodinamika összefüggéseket, hogy a gázmolekulák hogy pattognak egymásról vissza. És ez, ami nem egészen igaz, akkor, amikor valami más kölcsönhatás játszik. A csillag- és kozmofizikában, hogyha megint elindítunk két ilyen objektumot, és megnézzük a pályájukat, hát az valami ilyesmi lesz. Kanyarodik. Akkor is, amikor éppen nem érintkeznek. Miért? Mert vonzzák egymást. Hogy vonzzák? Gravitációsan. A gravitáció az a rettenetesen nagy különbség, egy hosszú hatótávolságú, leárnyékolhatatlan vonzó erő. A leárnyékolhatatlanság is fontos, mert az elektromos erők is hosszú hatótávolságúak, de mindenki tanulta, hogy az elektromos erőknek a Coulomb törvénye az is ugyanolyan 1/R-négyzetes, mint a gravitáció, és mégsem mondjuk azt, hogy mondjuk elektromos erők tartják a Földet a nap körül. Miért? Mert az anyagban felváltva vannak ugyanolyan számban a pozitív meg negatív töltések, ezért nagy átlagban az anyag elektromosan semleges. Ez egy kicsiben nagyon számít az elektromosság, az atom belsejében, hát az a fő erő, de nagyobb testek között csak néha-néha fordul, egy kicsit szikrázik alattunk a szék, de
külön ügyeskednünk kellett, hogy az elektromosságot egyáltalán nagyban észrevegyük és munkára fogjuk. Nagyban magától nem látszik, mert leárnyékolják egymást a pozitív meg negatív töltések, és messzire nem hatások. A gravitációval ezt nem lehet megcsinálni, és a gravitáció ráadásul csak vonzó. Az elektromos erők azok lehetnek taszítóak is, meg vonzóak, és azért kiátlagolódnak. A gravitáció messzire hat, és vonzó, és ezért, amikor az objektumok nincsenek egymás közelében, akkor is hatnak egymásra, és bekanyarítják egymást a pályájukon. Tehát a gravitáció ez a rettenetesen nagy különbség. A másik különbség, amit figyelembe kell venni, amit az ember úgy legyintett mindig a termodinamikánál, a termodinamika igazából zárt rendszerekről szól. Van egy rendszer, amin belül a részrendszerek között átrendeződik az energia, a részecskék száma, és így tovább. Igazából, amikor a termodinamikát kidolgozták, akkor csupa ilyesmiről beszéltek. A nyílt rendszerek azok akár részecskék, de legfőképpen energiát tudnak cserélni a környezetükkel. Kimegy belőle az energia, meg bejön. Mi, mint élőlények ilyenek vagyunk, hát energiát szedünk be, és kiizzadjuk meg, kipárogjuk meg, egyebek. Szóval fut át rajtunk az energia, meg egyebek. De ugyanilyen a Föld is. A napnak a sugárzása beérkezik, és aztán a Földről kimegy a sugárzás. A legtöbb a természetben rendelkező rendszer az igazából nyílt rendszer. Hát a csillagok is ilyen. Ha szigorúan megnézzük a termodinamikának az entrópia maximumos tételét, az csak az zárt rendszerekre érvényes, ott igaz az, hogy a rendszer összenergiája állandó volt, és az entrópiája meg a maximumhoz tart. Nyílt rendszerben előfordulhat, hogy az energia állandó, előfordulhat, hogy nem állandó, tehát itt befolyik az energia, meg kifolyik, lehet, hogy több jön be, mint amennyi kimegy, lehet, hogy kevesebb jön be, mint amennyi kimegy, az is lehet, hogy ugyanannyi. Tehát nyílt rendszerekre ez mind előfordulhat. Íme itt egy rendszer. Hát most befolyik az energia, ott meg kifolyik belőle. Ha nem látható, nem ugyanannyi. Innen is befolyik szomszédjától, erre is kifolyik valamennyi. Innen meg ugyanannyi ment ki, mint amennyi bejött. Hogy lehet az ilyeneket leírni? Hát az ember megpróbálja ezt az energiacserét valahogy követni fizikailag. Egyik trükk az, hogy ezt a nyílt rendszert egy nagyobb zárt rendszernek a részének tekintjük, és a szomszédjait is megvizsgáljuk vele. Én ettől kaptam, na jó, de hát összességében azért csak megmaradt valahogy az energia, hogy egy nagyon nagy rendszerből esetleg nem folyt ki, hát közelítőleg teljesülni szokott. Úgy lehet ezt elképzelni, itt volt a vizsgált rendszerünk, itt vannak a környezetében a szomszéd további rendszerek, és az egészet beteszem egy ilyen nagy rendszerbe, és így nézem. És maga a nagy rendszer az jó közelítéssel már zárt, mert ő már ő szomszédjaival már nem nagyon hat kölcsön, és akkor erre már érvényes a termodinamika, ezen belül akkor kiegyenlítődési folyamatok vannak, és abból ki lehet számolni a részleteket, hogy vajon itt mennyi energia, és hol, és milyen irányba megy át, tehát ez megszabja az energiáramlás irányát, és akkor lerajzolhatom ezeket a honnan, hova, mennyi ment, és akkor ennek a részeként le tudom írni a vizsgált rendszeremnek a energetikai viszonyait is, hogy honnan, hova jött. Hát íme itt van például a Föld. Most ez sajnos a kereket akartam rajzolni, de ott maradt körülötte, ez nem a Föld gömböt kell kocka alakúnak képzelni. És ott a nap, napból bejön hozzá energia, és mit ad Isten, ugyanannyi megy ki. Ezzel mindig meg lehet zavarni azokat, akik napenergia hasznosításáról akarnak beszélni, amikor azt mondjuk, hogy amennyi a napból bejött a Földre, ugyanannyit a Föld kisugároz. Hát akkor ez kicsit hasonlít ahhoz, aki a villanyszámlást úgy küldte el, hogy tessék megszámolni, az egyik villanydróton bejött összes elektront, a másik dróton visszaküldtem, ezért mi a fenének fizessek villanyszámlát. Körülbelül ehhez hasonlít itt is, hogy azért van mögötte valami, de erről megint külön 3 órát lehetne beszélni, hogy igazából akkor miért is jó nekünk, hogy így átfolyik a napból érkező energia a Földnél, itt megint az entrópiáról van szó. Hát itt most ez egy nyílt rendszer, de állandó az összenergiája. Ha nem annyi lenne, hanem több jönne be a napból, akkor a Föld pillanatokat felforna és elpárologna. Ugye ezt is megírták már az irodalomban, hogy ami befolyik, az rögtön kifolyik. Itt van egy gázfelhő, most próbáljuk megnézni ezt, hogy viselkedik. Hát az univerzum jelenlegi állapotában egy gázfelhőnek a környezete azt, amit ott körülte kell vizsgálgatnunk, ez a környezete, ez nagyjából a hideg világűr. Az, ami gyakorlatilag szintén gáz, csak sokkal ritkább. Tehát oda rajzoltam köré a hideg világűrt. És ezért akkor a gázfelhő általában melegebb, és akkor az energia csere az olyan lesz, hogy innen megy a gázfelhőből, megy a környezetébe több energia, mint viszont.
Tehát a kisugárzás fog dominálni, ezért az ő energiája hosszú távon csökkenni fog. Ez a jelenlegi állapotában az univerzumnak volt olyan állapot, amikor olyan sűrű és meleg volt, amikor nem ez volt a helyzet, és jelenleg is vannak olyan tartományok, ahol nagyon sok csillag van egy kupacba, akkor egy felhő több energiát kap kívülről, mint amennyit ő kisugároz, és akkor más dolgok történnek vele, mint amit itt leírunk. De egy tipikus felhő jelenleg így viselkedik, és a energia átadásnak a mechanizmus a hősugárzás. Nem tudom, megint látszanak ezek a kis izék, küldi a hősugárzást a szomszédságban. Mi is az a hősugárzás? Hát az elektromágneses sugárzásnak az egyik fajta, úgy szokták lerajzolgatni, hogy a frekvencia függvényében megmondják, hogy mennyi a teljesítmény, tehát időegységenként mennyi energiát sugárzunk ki adott frekvenciákon, és ez az a nevezetes Planck görbe, amit 1900-ban mértek meg először, és Planck akkor tudta megmagyarázni egészen furcsa hipotézisekkel, és abból született a kvantumelmélet, meg az egész 20. századi fizika. Egy adott hőmérsékletű testnél akkor lerajzolja az ember, hogy a frekvencia függvényében így néz ki a kisugárzás. Nagyobb hőmérsékletnél egy kicsit másképp kell lerajzolni, még nagyobb hőmérsékletnél meg még odébb. A görbék hasonlóak, csak úgy nagyítgatni kell. Nevezetes törvények is vonatkoznak rá, hogy ennek hol van a maximuma, kiderült, hogy az arányos a hőmérséklet. Tehát minden nagyobb a hőmérséklet, annál odébb van a maximum. A rendszernek a teljes kisugárzott teljesítményét, hogy összesen egy ilyen felhő mennyit sugároz ki, azt is kiszámolták. Ezt még mind megcsinálták a 19. század végén. Hát arányos a felületével. Nyilván, hogyha kétszer akkor a felület, akkor kétszer annyit fog sugározni, és arányos a hőmérsékletnek a negyedik hatványával. Tehát, hogyha megmelegítem, akkor sokkal többet fog kisugározni. Ez a nevezetes Stefan-Boltzmann törvény, ott vannak mindenféle szorzó tényezők, amiket nem írtam ki. Tehát a lényeg, hogy a hőmérséklet negyedik hatványával arányos. Az előbb mondtam, hogy ha ez a felhő éppen olyan helyen lenne, hogy a környezetében sok meleg test van, akkor fordítva jönne, de minden esetre itt most a kifelé menő energia sugárzás dominál. Azt kell tehát figyelembe vennünk, már összegyűjtöttük, hogy ez a felhő, amit vizsgálni akarunk, ez egyrészt gravitál. Elég nagy ahhoz, hogy számítson a gravitáció. Másrészt nyílt rendszer olyan környezetben van, ahova kisugároz energiát, tehát a története során az összenergiája csökkenni fog. És ennek a kettőnek a figyelembevételével kell meghatároznunk azt, hogy mi történik vele, hogy változiknak a termodinamikai viszonyai, miközben múlik az idő. Most akkor, hogy fizika is legyen a dologban, egy kicsit a gravitációs erőről kell beszélnünk. Nézzük meg, hogy mindenki megtanult, hogy milyen is a gravitációs erő. Mekkora erő hat erre a testre a magasság függvényében. Hát akárhova teszem, mindig ugyanakkor m-szer g erő hat, és lefelé ezért negatívnak rajzolom, tehát beírom oda, hogy mínusz m-szer g, és akkor a magasság függvényében mindig ugyanakkora az erő, berajzoltam egy ilyen vízszintes. Ez ugye nagy képűségnek tűnik, minek kell ezt lerajzolni. Lerajzolhatjuk a helyzeti energiát. Azt is mindenki megtanulta, M szer G szer H, hát az viszont akkor egy ilyen egyenest fog adni, a H magasságnak a függvényében így fog változni. Na jó, mi van, hogyha olyan erősen fogok dobálni, már sokat doppingolnak, akkor már nem 3 méter magasra ugranak, hanem 3000 km magasba, akkor már figyelembe kell venni azt, hogy hoppá, a G ott már nem ugyanaz. A G az itt a Föld felszíne közelében 9,81, hogyha följebb menjünk, akkor egy kicsit más lesz. Hát akkor pontosabb gravitációs törvényre van szükségünk, és ezt is mindenki ismeri, hogy akkor azt úgy kell megadnunk, hogy a Föld középpontjától mért távolság, a Földtől mért sugár R függvényében rajzoljuk a gravitációs erőt. Megint negatív lesz, mert befelé húz, és a képlete pedig azt is látszik-e valamennyire, a gravitációs állandó szorozva a Föld tömege, szorozva a vizsgált testnek a tömege, per az R négyzet. Hát ezt legegyszerűbb, ha lerajzoljuk, egy ilyen görbe mutatja. Itt ugye, hoppá, hoppá, ha R egyenlő nulla, akkor ez mínusz végtelenbe megy, de hál' Istennek nem lehet R egyenlő nullába menni, mert hogyha közeledünk lefelé, akkor nagy R-nél, tehát 6400 kilométernél koppanunk a Föld felszínén, tehát azon belül már nem érdemes folytatni a függvényt. Amikor megyünk a végtelenbe, amikor az R az nagyon nagy lesz, akkor ez nagyon kicsi lesz, tehát nagyon messze már pici a vonzóerő, de azért még van. Itt is ki lehet számítani a potenciális energiát, ehhez már egy kicsit bonyolultabb számolások kellenek.
és fölírtam, hogy ennek a kis gének, meg ennek a nagy gének mi a kapcsolata, ezt a gyakorlati számításokkal ki lehet használni. A potenciális energiát is le lehet rajzolni, erre viszont ez a képlet. Az erőben 1 per R négyzet van, ebben pedig 1 per R, úgy jellegében hasonló a görbe. Ennyit kell tudnunk nekünk a gravitációról, ennek a segítségével már sok mindent ki lehet számolni. Úgy választották ennek a potenciális energiának a nulla szintjét, hogy a potenciál akkor nulla, hogyha végtelen messzire vagyunk. Ugye hozzá lehet adni egy konstans, de nem érdemes. Amikor azt mondja az emberi m/g/h. Mennyi ennek a testnek a potenciális energiája? Mennyi a h? 2 méter. Nem, az mínusz 20 méter, mert onnan számítottuk. Vagy 40 méter, mert a alattunk 3 szintről mérem. Most változott az energia? Nem változott, csak megváltoztatom a viszonyítási szintet. Ez lényegében mindegy. Hát itt akkor úgy szokták választani, hogy a végtelen távol legyen nulla a potenciának a szintje. Ha ennek a görbének ezt a kis részét itt a föld sugara környékén kirajzolom, kinagyítom, pont megkapom ezt a görbét, amikor csak itt a föld közelében dobálózunk, akkor ezt a részét veszük észre a görbének. Na, ez kell nekünk a továbbiakban. Hú, ez már nagyon tudományosan hangzik, gravitációsan kötött rendszernek az energetikai viszonyairól akarok beszélni. Mi az, hogy gravitációsan kötött rendszer? Testek, amik vonzák egymást gravitációsan, és nem mennek el a végterembe. Hát mindenki ismeri, hát például a naprendszer, vagy a Föld a műholdjaival. Egymásra kölcsönösen erővel hatnak, és olyan mozgást végeznek, hogy tartósan egymás közelébe maradnak. Mindenki várja, hogy egyszer már jöjjön végre egy olyan üstökös, ami nem a mi naprendszerünkből, hanem a szomszéd naprendszerből, itt átzug rajtunk, aztán kimegy. Rengeteg sci-fi szól erről, természetesen ezek lakottak, meg egyebek, ezek az üstökösök, de hát ilyen eddig nem jött. Magyarul mi ténylegesen csak egy ilyen gravitációsan kötött rendszert ismerünk közelebbről. Ennek a vizsgálatáról leszól, menjünk egy nagyon egyszerű gázfelhőt. Hány részecskéből álljon? Álljon 2-ből. Felhő, kicsi, de milyen. Szóval 2 részecske egymás gravitációs terében kering egymás körül, egymástól R távolságban vannak, és az egyiknek van M1 tömege, a másiknak M2 tömege, egyik V1 sebességgel, a másik V2-vel. Az ember fölírhatja, hogy mennyi a rendszer összenergiája. Mennyi is az energiája? Az egyiknek a mozgási energiája, meg a másiknak a mozgási energiája, és hozzá kell adni a helyzeti energiát, amit egymásnak a gravitációs terében csinálnak. Hát behelyettesítjük a képleteket, egyiknek a mozgási energia, az ő tömege szor az ő sebesség négyzet per 2, hozzáadjuk a másiknak a hasonló képletét, és láttuk, hogy a gravitációs potenciális energia, a helyzeti energia negatív, mínusz g-szer egyik tömeg szor másik tömeg per R, ezt kell hozzáadni. Na, ezt a képletet kell vizsgálgatni. Ez a rendszer összenergiája. Hasonló képletet kell fölírni, csak nem 2 részecskével, hanem nagyon sokkal, hogyha egy gázfelhőt akarunk vizsgálni. Hát abban nem férte el, tehát azt mindenki képzelje oda, amikor 10-30. Darab részecskéről írok fel valami hasonló képletet. És aztán azt kéne vizsgálgatni, hogy a rendszer kisugár az energiát, az összenergiája tehát csökken. Vajon hogy fog viselkedni a rendszer? Az a baj, hogy hiába mondom, hogy az összenergia csökken, nem tudom külön-külön megmondani, hogy a mozgási energia az egyiknek, meg a másiknak, meg a harmadiknak hogy változik. Dehogy nem tudom megmondani. Ebből még nem következik, de egy kicsit ügyeskedni kell. Képzeljünk el egy még egyszerűbb rendszert. Most legyen egy műhold a Föld körül. Itt a Föld, itt egy műhold, egy elsugarú pályán kerék. Mindenki megtanulta a középiskolában, hogy hogy kell fölírni ennek a mozgásának a törvényeit. Hát a centripetális erőt, vagy ez a fugár és mindegy, ezt föl kell írni, azt tanulta az ember, m-szer v négyzet per r. V a sebessége, r a körpálya sugara. Másrészt föl kell írni a gravitációs vonzóerőt, ami hat rá, az pedig a Föld tömege szor a gravitációs állandó, szor az ő tömege per r négyzet. És hogyha szépen kering, akkor ez a két erő egyenlő. Tessék megnézni, mi következik ebből. Az ember elkezd ügyeskedni, ha már van egy képet, akkor innen már sok mindent lehet csinálni. Szorozzuk meg az egyenlet mindkét oldalát R-rel, akkor azt kapom, hogy M-szer V négyzet, az annyi, hogy G-szer M-szer M per R. Nagyon gyanús.
lapozzunk vissza. M-szer V-négyzet per 2 az mi is? Az a részecske mozgási energiája. A bal oldalon éppen a mozgási energia kétszerese van. Be is kereteztem rögtön. Ott a kétszeres mozgási energia. Jobb oldalon meg G-szer M-szer M per R. Az mi? Az a potenciális energia a mínusz egyszerese. Potenciális energia negatív, ez meg pozitív, tehát azt kell írnom, hogy ez a mínusz V-vel egyenlő. Az az érdekesség, tehát, hogy egy ilyen körpályán keringő testre a mozgási energia meg a potenciális energia ilyen furcsa viszonyban van egymással. Akkor most kell ugrani és azt mondani, hogy a hátra levő részt az olvasóra bízzuk, hogy levezesse, vagy megtalálja megfelelő könyvekben. Úgy is lehet mondani, hogy leteszem a nagy esküt, hogy megvan a könyvekben, hogy sok részecskéből álló rendszerre is igaz ez a nagyon egyszerű képlet. Egy műholdra körpályán le tudtam vezetni. Ha ellipszis pályán megy, akkor már sokkal nehezebb. Ha sok részecske kering egymás körül, akkor még sokkal nehezebb, de lehet vezetni, és ugyanez jön ki úgy átlagban. A teljes rendszernek, a sok részecskéből összeálló rendszernek a mozgási energiája és a helyzeti energiája között ugyanez a kapcsolat áll fel. Hát akkor most már lehet matekozni. Írjuk fel a rendszernek a teljes energiáját. Mennyi az energiája? Hát az a potenciális energia, a helyzeti energia, meg a mozgási energia. Ezeket egymással ki lehet fejezni, mert ez a kapcsolat itt fennáll. Kifejezzük mondjuk a K-t a V-vel, behelyettesítjük, ezt kapjuk, hogy V per 2. Ha most a V-t kifejezzük a K-val, akkor meg azt kapjuk, hogy mínusz K. Figyelem, a mozgási energia az mindig pozitív. Hogyha az összenergia az mínusz K, akkor az negatív. A rendszernek a teljes energiája negatív. Ezen nem kell csodálkozni, mert a gravitációs potenciális energia az negatív volt, hozzáadtunk némi mozgási energiát, összesen maradt még valami negatív. Látni fogjuk, hogy ezen múlik az egész termodinamika paradoxon, amiről beszélünk. Ezen a nagyon egyszerű kis egyenlőségem. Tessék elképzelni, ha például egy folyamat csökkenti a rendszer energiáját. Például az a műhold, nem túlságosan messzire megy, el akarták küldeni a Marsra, de nem ment el odáig, itt maradt a Föld mellett, és surlódik a légkörben. Surlódás az mit csinál? Hát elveszi az energiájának egy részét. Ha az energiája negatív, és elveszünk belőle, akkor az még negatívabb lesz. Az energiája az mínusz egyszer annyi, mint a mozgási energiája. Ha az energiája még negatívabb lesz, akkor a mozgási energiája még pozitívabb lesz. Nagyobb lesz a mozgási energia, az a gyorsabban megy. Ezt kéne nekem a zsigulihoz. Surlódás gyorsítja az autót. A műholdal ez történik. Tessék elképzelni. Az autóval nem, de a műholdal ez történik. A légkörnek a surlódásától egyre gyorsabban fog menni. És ráadásul egyre lejjebb jön. Egyre lejjebb jön. Amúgy ezt hívják égi mechanikai paradoxonnak, tehát már amikor még nem voltak műholdak, akkor rájöttek. A nagyokos mechanikusok ezt kiszámolgatták annak idején, nem tudták, hogy 2012. januárjában ez közvetlenül a katasztrófavédelem is alkalmazni fogja ezeket a törvényeket. Tehát a műholdat fékezi a surlódás, akkor lejjebb jön, sűrűbb légkörbe kerül, de ráadásul gyorsabban is megy emiatt, mert a mozgási energia nőni fog. Gyorsabban megy, akkor még jobban súródik, az még jobban fékezik. Pozitív visszacsatolás indul meg, egyre gyorsabban fékeződik, és végül aztán lepottyan. Hát ez történt most, múlt vasárnap, amikor az a Phobos-Grunt űrszonda is leesett. Még máig nem hallottam pontos információt, hogy melyik óceánban, pedig azért olyan pontosan azért már csak meg lehetett volna, hogy csendes vagy Atlanti óceánban. Előzőleg azt mondta be a rádió, hogy Ercsibe esik le. Jó. Milyen pontosan tudjuk. Na most próbáljuk lerajzolni, hogy az időben hogy változik ennek a műholdnak az energiája. Külön az összenergiáját, a mozgási energiáját, meg a helyzeti energiát. Még egyszer ideírom az alapképletünket, hogy hadd lássa mindenki, és akkor tessék elkezdeni, hogy ne felejtsük egy, az összenergia negatív. Tehát fölvesszük az idő függvényében az energiát. Az energia valami negatív volt, és még negatívabb lesz, mert elvesznek tőle. Tessék megnézni, a potenciális energia az ugyanannyi. Innen látszik, hogy a potenciális energia az kétszer annyi, mint az összenergia. Tehát ide be kell rajzolni egy kétszer olyan negatív görbét. És a mozgási energia az pedig mínusz annyi, mint az összenergia, tehát az pedig pozitív lesz, és egyre nagyobb. Az idő függvényében így lehet követni, persze a műholdnál előbb-utóbb kop lesz, de ugyanezek a képletek írják le
a gázfelőnek a mozgását. Ezek a képletek és ezek a görbék a csillagnak az energiájának az időbeli változását is leírják. Pontosabban még nem csillag, még csak éppen csillogni akar, még gázfelhő és, de már nagyon hajt arra, hogy csillag legyen belőle. Láthatóan ebbe az irányba halad. Tehát ugyanez a mechanizmus a csillagképző gázfelhő képződésének. Ez a képlet a kulcsa mindennek, hogy az összenergia negatív és a potenciális, meg a helyzeti, meg a mozgási energia között fennáll ez az érdekes kapcsolat. Mi a mechanizmus? Ott nem a súrlódás veszi el, hanem a hősugárzás. Van egy gázfelhő, sugározza ki az energiának egy részét, a környezete hidegebb, megy kifelé belül az energia. Kisebb lesz az energia, ami benne van, mi történik akkor? Ugyanezt a görbét kell követni, csökken az energiája. Potenciális energia is csökken. Ha megnézi az ember, hogy a potenciális energiája hogy változik, a potenciális energiája, a mínusz V, az 1 per a felhő méretével arányos. Hogyha a potenciális energia egyre negatívabb lesz, az azt jelenti, hogy a méret egyre csökken. A felhő összehúzódik. Tehát miután az energiát kisugározta, kicsit összemegy. De a képlet azt mondja, hogy a mozgási energiája részecskéknek az meg egyre nagyobb lesz. Egyre gyorsabban fognak mozogni, tehát mi történik? Egyre melegebb lesz. Ez az a mechanizmus, amikor a kisugárzás következtében a test fölmelegszik. Ez az a bizonyos, hát ha nem is tégla, de gázfelhő, amit a címben ígértem, hogy a lehűléstől melegszik a tégla. Hát ha nem is a tégla, kisugározza az energiának egy részét, minden tisztességes test akkor lehűlne, hogyha kisugározza az energiának egy részét. Ez meg összehúzódik és fölmelegszik. És egyre inkább melegebb lesz, a mozgási energia részecskéknek föl fog melegedni. Úgy is mondhatom, ezt amit az előbb égi mechanikai paradoxonnak hívtunk, hogy a surlódás gyorsítja a részecskéket, úgy is lehet mondani, hogy ennek negatív a fajhője. Bizonyára mindenkinek a kedvence a középiskolás fizikából a kalorimetria, amikor 1 liter 20 fokos vízet összeöntünk 3,2 liter 80 fokos vízzel, és hány liter, hány fokos, és milyen alkoholfokú anyag keletkezik belőle, és így tovább. Mi van e mögött? Hát, hogy amikor meleg anyagot öntek a hideg anyaghoz, akkor melegebb lesz. Ez egy olyan speciális rendszer, hogyha elveszünk tőle energiát, akkor melegebb lesz. Ennek negatív a fajhője. Kíváncsi vagyok, hogy mikor adnak fel az iskolákba olyan feladatokat, hogy egy csillag és egy pohár víz összeöntésével, akkor körülbelül hány fokos micsoda ki fog keletkezni. Jó? Úgy is lehet mondani, hogy ennek a gravitáló gázfelhőnek a fajhője negatív. Vannak még más dolgok. Amikor a termodinamika és a gravitáció találkozik, akkor mindig ilyen és történik negatív fajhő. Fizikában később, bonyolultabb, de szintén gravitáló objektumok fajhőjével kapcsolatban még egyszer felmerült ez. A fekete lyukakról. Itt is már volt szó több előadáson fekete lyukakról. Amikor úgy 10-20 éve elkezdtek sokat irogatni az ismeretterjesztő irodalomban a fekete lyukakról, akkor hú, milyen furcsa objektumok, tessék elképzelni, a fajhőjük negatív. És egy közönséges gázfelhőnek is, hogyha kim van az űrbe is húzza össze a gravitáció, nem azt kell hozzá, hogy fekete legyen, meg lyuk legyen, meg egyéb, azt kell, hogy a űrben a gravitáció és a termodinamika találkozzon, akkor már is beleütközhetünk a negatív fajhőnek a furcsa jelenségébe. Hát akkor most eljutottunk odáig, hogy megmagyarázhatjuk, kimondhatjuk, hogy mi is ennek a csillagászati termodinamikai paradoxonnak az alap oka, a gravitáció. Az, hogy a gravitáció egy hosszú hatótávú, leárnyékolhatatlan vonzó erő. És ez nagyon más, mint amit a közönséges termodinamikában a gázmolekulák között ilyen pingponglabdaszerű ütközéseknél feltételeztünk. Másfajta mechanizmus, távolható erőkkel másképp húzza össze, és ennek következtében ez a furcsa képlet, amit az előbb fölírtam, ez kapcsolja össze a mozgási energiát, a rendszer összenergiájával, és ha az energiát veszíti, akkor egyre gyorsabban fognak mozogni a rendszerek. Ez a közönséges molekulákra nem igaz. A gravitáló molekulákra igaz. Egy kis darab gázfelhőt itt a szobában nem fog összehúzni a gravitáció. Az külön érdemes kiszámolgatni, hogy mekkorának kell lenni ennek a felhőnek, hogy már ez legyen a lényeges hatás, hogy már észre lehessen venni a gravitációs hatását. Egy lufiban hiába várom, hogy ott kialakuljon egy lufi belsejében egy csillag, de egy elegendően nagy gázfelhőből csak lesz már valami. Jó, tehát ez a különbség,
És ebből következik az, hogy tényleg egy ilyen gravitáló rendszernek a maximális entrópiájú végállapota, amely felé a fejlődés hajt, az nem a homogén massza, mindenhol egyenletesen eloszló, unalmas, egyforma hőmérsékletű, egyforma összetételű, egyforma sűrűségű, egyforma színű szagú vagy szagtalan gáz, hanem a végállapot az, amikor az anyag néhány fekete lyukba fog összetömörülni. És ebben az irányban az egyik első lépés a csillagok keletkezése. Hogyha még lenne rá 3 órám, akkor ennek a fóliának a további részét is lejátszanám, mert a csillagokkal később még további izgalmas dolgok történnek. Ez még csak a második fejezet volt, de hetet írtam le. Na minden esetre a izgalmas termodinamikai dolgok történnek a csillagok felszínén, belsejében, amikor már éppen meg akarnak halni, van egy olyan fejezet, hogy a megőrült hűtőgép. Szóval mindenféle ilyen furcsa dolgok történnek a csillagokkal, és mindenki tudja, hogy előbb-utóbb aztán majd lesznek fekete lyukak is a sztoriban. Azért ehhez a nagy konklúzióhoz hozzáteszünk néhány megjegyzést. A gravitáció nagyon gyenge. Hát aki már esett felékre, az azt hiszi, hogy nagyon erős, de miért is van? Hát mert mi nagyon sok atomból állunk. Hogy lehetne kimérni, hogy mennyire gyenge? Fogjunk egy protont meg egy másik protont, letesszük őket egymástól 1 méterre. 6 közöttük gravitációs vonzóerő, ami 1/R-négyzettel arányos. Meg elektromos taszítóerő is, ami szintén 1/R-négyzettel arányos. Hogyha összehasonlítjuk, hogy az elektromos és a gravitációs erőnek mennyi a hányadosa, akkor egy iszonyatos számot kapunk, még nagyobbat, mint az előbb, 1/40-ként. Az elektromos és a gravitációs erő az elemi objektumok között, ugye úgy kell leírni, hogy az egyes után 40 darab nulla, ha 42 lenne, még jobb lenne. De minden esetre rettentően gyenge a gravitáció. Azért érezzük, mert sok lóddisznód gravitál. Az elektromos töltések párosával pozitív-negatív, szépen kioltják egymást, és ha egy elég nagy darab anyag van, akkor már csak a gravitációs hatás érvényesül, mert az meg összeadódik. De az emberek az is eszébe jut, hogy hát ha közönséges termodinamikában is beleszól a gravitáció. Aki látott már egy pohár vizet, vagy mondjuk egy, nem de pohárban, mert az el tud párologni, egy lezárt üveget. Hát alul van a víz, fölül meg a gőze. Hát azt a gravitáció különíti el valamennyire. Stimmel? Azért finomabban kell vele bánni. Nem csak az ilyen nagy rendszereknél, mint a csillagok, azért kicsiben is bele tud szólni. Vagy egyszerűen ülepítszik a kémcső aljára valamiféle anyag. Hát miért megy le? Mert a gravitáció leülepíti. Stb. Itt azért finomabb meggondolásokra is van lehetőség, hogyha valaki ilyen fizikusnak, akkor ilyenekből dolgozókat fog írni. És még egy megjegyzés, amivel ezt az egész konklúziót ért egy kicsit meg lehet rugdosni. Ugye az volt az egésznek a konklúziója, hogy a gravitáció is beledumál a világ történetébe, ott a végállapot a fekete lyuk. De azt is mindenki tudja, hogy Hawking 1975-ben kiszámolta, hogy a fekete lyukak elpárolognak. Ez megint a nagyon misztikus dolog, és sokat lehet róla dumálni, mert a fekete lyuk definíció szerint az a dolog, ahonnan semmi nem jön ki. Akkor hogy a csodába tud elpárologni? Hát azért mégis megvan annak a mechanizmus, hogy hogy fogy el a fekete lyuk, rettenetesen lassan. 10^100 év. Tessék, még nagyobb számot mondtam. 10^100 év a karakterisztikus ideje annak, ami alatt egy csillagméretű fekete lyuk elpárolog, egy galaxis méretű fekete lyuk már 10^150 év alatt. Hát az még több egy kicsit. De azért nagyon hosszú távon az történik, hogy az ilyen gravitáció által összetartott objektumok végül el fognak párolni. És mi marad a nyomukban az univerzumban? Valamikor a 30-as években, amikor nagyon gyors volt a tudományos irodalomnak a fordítása, megjelent Arthur Eddingtonnak, akit itt a most el nem mondott részben sokat emlegettem, mert ő volt az, aki a 10-es években azt mondta, 1910-es években, most már elég okosak vagyunk ahhoz, hogy megmagyarázzunk egy olyan egyszerű objektumot, mint egy csillag. És megmagyarázta. Leírta a csillagok egyensúlyát. Tessék elkezdeni 20 évvel azelőtt, hogy az embereknek fogalmuk lett volna arról, hogy miért világít egy csillag, hogy mi az üzemanyaga. De a csillag külső részében lezajló folyamatokat azt nagyon pontosan le tudta írni matematikailag, és annak alapján osztályozni lehetett a csillagokat, stb. Ma is mindenféle csillagfizikának ez az alapja. Na, ez az Eddington, ez nagyon híres ismeretterjesztő volt, és írt egy csomó könyvet, amelyben úgy kicsit előre szaladt. Tehát a korának a tudományát elmondta, plusz még amit ő ahhoz hozzáképzelt, azt is leírta. Azonnal lefordították magyarra. Nekem van egy ilyen 30-es években kiadott könyvem, amelyben Eddington egyebek között még a csoportelméletet is, amely a matematikának egy ága, azt is elmagyarázta a laikusoknak. Na és ennek a végén azt írta rá, hogy mi lesz a világegyetem
jövendő sorsa. Hát a részecske, a proton meg az elektron szépen meg fogják egymást semmisíteni, és sugárzás lesz belük, stb. És az egész világegyetemből nem marad más, mint egy egyre ritkuló rádióhullámokból álló nagy gömb, egy unalmas és egyre halkuló rádió közvetítés. Na most azóta sok minden történt a fizikából, azóta már tudjuk, hogy a proton meg az elektron nem fogják egymást megsemmisíteni, mert az elektronnak a pozitron a párja. Aztán azt is tudjuk, hogy lesznek fekete lyukak. Azóta még minden történt a fizikában. Most már tudjuk, hogy a protonok előbb-utóbb el fognak bomlani pozitronokká, és azok majd az elektronokkal annihilálni tudnak. És azt is tudjuk, hogy a fekete lyukak el fognak párologni 10-100-valahányadikon év alatt. És mi lesz a világból végül? Hát egy unalmas és egyre halkuló rádió közvetítés. A további részleteket majd még elmondom, azért nézzük csak egy pillanatra, kövessük a műholdnak a zuhanását, mindjárt vége, és a gázszerű összehúzódását. Ugye ebben láttuk a műholdnál, hogy pozitív visszacsatorás van. Ugyanúgy a gázszerűnél is van egy pozitív visszacsatorás, egyre gyorsabban fog összeomlani. Miért? Mert egyre melegebb lesz, egyre gyorsabban sugároz, a sugárzás miatt egyre gyorsabban fog nőni vagy csökkenni az energiája, egyre gyorsabban nő a mozgási energiája, ezért egyre melegebb lesz. Öngerjesztő folyamat. Hát irány a csillagoség, tényleg. Na most, mi lesz a vége egy ilyen folyamatnak? Pozitív visszacsatorás van. Mi lesz a végállapot? Hogyha azt a két egymás körül keringő részecskét nézzük, annak mi a végállapota? Egyre sűrűbben spiráloznak egymás körül, és végül össze fognak koccanni. Csillagászok időnként látnak ilyeneket. Neutron csillagok néhány száz kilométeres távolságban, vagy már csak néhány kilométeres távolságban keringenek egymás körül, és néha összekoccannak, és akkor mindenféle érdekes sugárzást bocsátanak ki. Tehát ilyen furcsa dolgok, amikor két csillag összeér. Ilyen folyamatok lesznek, egy ilyen keringésnek az egyik végállapota. Mi lehet a műholdnál a végállapot? A sugár csökken, a képlet szerint a nulláig csökken, de hát nem csökken a nulláig, meg közben jön a Föld. Tehát a műhold végül leesik a Földre, ha csak el nem ég közben a légkörben. Na és a csillaggal mi lesz? A gázfelhővel. Ugye, tessék még egyszer végig gondolni a mechanizmust. Sugározza ki az energiát, ettől összehúzódik, még melegebb lesz, még több energiát sugároz ki. Ezt látszólag nem állítja meg sem. De igen, ha bekapcsolunk egy extra energiaforrást. Hogyha a gázfelhő belsejében egy eddig figyelemben nem vett energiaforrás hozzáadja az energiáját ahhoz, amit eddig csak ugye a hőmérsékletből származó, meg gravitációból származó energiákat vettük figyelembe, megjelenik egy extra energiaforrás, és pótolja a csillag által, vagy a gázfelhő által kisugárzott energiát, akkor beállhat egy egyensúlyállapot. Bentről a csillag magjából jön ki az energia, és kisugárzódik, és ebből beállhat egy állandósult állapot. Hát ez történik, amikor egy elegendően nagy gázfelhővel játsszuk ezt az egészet, az annyira összehúzódik, hogy a belsejében a hőmérséklet elér néhány millió kelvint, és néhány millió kelvinen megindulnak a magfúziós folyamatok. Az atommagok elkezdenek összeolvadni, és ekkor energia szabadul föl. Aki volt itt az őszi előadáson, ott már beszéltem volna néhányat, ha itt tovább lapoznánk, itt le van írva az egész. Tehát a magfúziós folyamatokról majd egyszer még beszélünk. A magfúzió során felszabaduló energia egyszer átfolyik a csillagnak a testén. A legjobb példa erre egy cserépkály. Ha középen ég a tűz, a csillag falában, vagy cserépkály a falában szépen terjed kifelé a hő, ott nincs semmi, az csak vezeti a hőt, és kívül azt érzem, hogy szépen sugároz a rendszer. Hát körülbelül így viselkedik a csillag. Van egy vastag héja, ami csak arra jó, hogy vezesse a hőt, vagy elszigetelje a belső forró magot, és az egészen átfolyik ez a hő, és ez egy olyan stacionáris, állandósult állapotba tud jutni, úgy szokták mondani, állandó üzemmód, vagy steady state állapot, ami akár évmilliárdokig kitart. És hogyha szerencsénk van, akkor éppen egy ilyen évmilliárdokig kitartó csillagkandalló mellett a megfelelő helyen van egy megfelelő méretű bolygó, azon van néhány megfelelő méretű pocsolya, amelyben amőbák születnek, és onnan már csak egy kicsit kell várni, és a csillag lehetővé teszi, hogy várjunk, mert nagyon egyformán fog viselkedni évmilliárdokon át, és akkor végül az ember fölnéz az égre, és megkérdezi, hogy mi is van ezekkel a csillagokkal, meg a termodinamikával. Köszönöm szépen a figyelmet. Ezt most már minden mondjuk.